Betekintést nyújt a régészet izgalmas világába a Szentendrei Római Táborban megrendezett nyílt nap, amelyre augusztus 6-án csütörtökön 16 órától kerül sor. Az ingyenesen látogatható esemény során lehetőség nyílik megismerni egy valódi régészeti ásatás mindennapjait, valamint közelebbről is bepillantani dr. Bózsa Anikó folyamatban lévő kutatásába. A program részeként dr. Rácz Tibor Ákos régész ismerteti a régészeti asszisztens felnőtt képzés részleteit, emellett az érdeklődők választ kaphatnak a képzéssel kapcsolatos kérdéseikre, és személyesen is találkozhatnak az oktatók közül több szakemberrel. A nyílt nap kiváló alkalmat kínál arra, hogy átfogó képet adjon a régészeti hivatásról és a képzés nyújtotta lehetőségekről. A rendezvény helyszíne a Szentendrei Római Tábor, a részvétel ingyenes. A régészeti asszisztens felnőtt képzésről további információ a Ferenci Múzeumi Centrum honlapján érhető el.